Sziasztok, üdvözlök mindenkit, ez itt a Marvel Tóriák csatorna, és bár úgy nézett ki, hogy ez a hét végül nem lesz az elemzések hete, mert a Super Bowl-on elmaradtak a trélerek, de bepótoltuk ugye szerdán a Daredevil Born Again trailer elemzését, és most megjelent végre egy Pókember trailer, ami még nem a Brand New Day-é, de legalább valamit kaptunk. Megkaptuk az első cap csinálót a Spider-Noirból, ahol ugye Nicolas Cage a főszereplő, és egyébként eléggé érdekes a trailer, eléggé várós, megkaptuk az első posztert, megkaptuk a premier dátumot is, így szerintem lesz miről beszélni a mai videóban, szóval tartsatok velünk. Ha szeretnétek a videót fekete-fehérben ajánlók nélkül megnézni, ugye az ajánlók azok, amik a videó elején és végén meg szoktak jelenni, ugye, akkor a Marvel Tóriák Ultrán, azaz, hogy csatlakoztok a tagok közé, meg tudjátok nézni fekete-fehérben és ajánlók, valamint reklámok nélkül is. Szóval várunk titeket a tagok között. Azonban mielőtt belevágnánk a videóba, egy gyors emlékeztető. A csatornánk közössége több platformon is aktív. A MAMT, a Pókember FT és az MT Podcast oldalaink elérhetőek Instagramon, Facebookon és TikTokon is. Minden felületet összegyűjtöttünk a Linktree oldalon, így egy helyen kényelmesen áttekintetitek őket, a linket pedig megtaláljátok a leírásban. Emellett csatlakozatok a Facebook csoportunkhoz, valamint a Discord szerverünkhöz is, ahol együtt beszélhetjük ki a legfrissebb Marvel infókat. Ezeknek a linkjei szintén a leírásban várnak titeket. Szóval kövessetek be minket a közösségi oldalainkon, és folytassuk a videót. Lehet, hogy mostantól meg fog változni úgymond az elemzéseknek a struktúrája, kipróbáltuk azt a Born Again-ben, hogy nem jelenetről jelenetre megyünk végig, hanem úgymond pontokat gyűjtök ki, és azokat próbáljuk úgymond kielemezni, és azok alapján próbáljuk úgymond megpróbálni kideríteni, hogy miről szólhat a film, és ez most is így lesz. 3+1 pontot hozok el, amelyben a nulladik az a premier és a formátum. Ugyanis kiderült, hogy május 27-én az Amazon Prime-ra jön ki ugye a sorozat, utóbbit ugye tudtuk, hogy ez egy Prime sorozat, de azt most tudtuk meg, hogy május 27-e lesz a premier, illetve az, hogy az összes epizód egyszerre meg fog jelenni, így nem kell heti szinten várnunk arra, hogy kijöjjenek majd az új részek, hanem egyszerre meg tudjuk majd nézni a teljes évadot. Illetve egyébként ez egy különálló spin-off történet lesz valószínűleg, voltak arra utalások és pletykák, hogy elméletileg ez valamilyen szinten kapcsolódni fog a pókverzumos Spider-Noirhoz, hiszen ugye annak a hangját egyébként Nicolas Cage adta, akit ugye maga Spider-Noir lesz, tehát ez alapján próbálták összekötni az emberek, hogy lehet, hogy ez ennek a folytatása, vagy előzménye, vagy valami hasonló, gyakorlatilag nincsen hivatalosan ez megerősítve, sőt, miután Ben Reilly a neve ugye ebben a történetben a karakternek nem Peter, így lehet, hogy nem lesz köze egymáshoz. De akkor jön az első pont, ami Spider-Noir eredete, valamint a Ben Reilly kérdés. A készítők szerint a sorozatban tehát Spider-Noir nem Peter Parker, hanem Ben Reilly lesz. Ez a klasszikus képregényekben egyébként Peter Parker egyébként egy Peter Parker variáns a 30-as években, egy ilyen noir világban. Ha itt Ben Reilly a főszereplő, akkor több lehetséges irányt jelent. Az egyik, hogy ez egy alternatív identitás, egy fedőnév, szóval elképzelhető, hogy Ben Reilly itt csak egy álnév, a noir történetekben egyébként gyakori a kettős identitás és a hamis múlt, valamint az is lehet, hogy ez egy Peter-szerű figura, aki új néven él, és ez megőrzi a klasszikus ilyen Spider-Noir hangulatot, miközben majd esetleg valami csavart ad a történetben. Ugyanis van egy B opció, hogy az is lehet ugye, hogy ez egy klón vagy genetikai eredet sztori, hiszen ugye egyébként a Ben Reilly történet az erről szól, és itt vannak erre utalások, ugyanis van egy csomó laborjelenet, hogy a főszereplőt megfigyelik, esetleg egy kísérleti alanyként kezelik, vannak ugye pókok és vizsgálati eszközök, biológiai vagy genetikai kutatás jelenlétét jelzik, ugye látjuk a Man Spider-t is egy pillanatra, legalábbis ez a torzult figura elméletileg ő, több anyagból álló projekt vagy program létezését sejteti, amit látunk, felmerül tehát így egy klónprogram, vagy genetikai manipuláció lehetősége, és az is lehet, hogy egy stabil vagy sikeres verzió lehet az eltorzult alanyok között Ben Reilly, aki esetleg nem is biztos, hogy emlékszik arra, hogy ez mind megtörtént, de azt majd egy későbbi pontba fogom majd elmondani. Egyébként ez szerintem belefér, és eltérne a klasszikus pókember eredet történetektől, de maga a Ben Reilly történetéhez, ami ugye a klónszagából van, szerintem egyébként meg miért ne lehetne ezt így beletenni. Ha már mondom Ben Reilly, ugye itt pókember, vagyis Spider-Noir, nem tartom kizártnak egyébként, hogy valamilyen szinten, főleg miután láttam ezeket a jeleneteket, van valami klónsztori ebben. De ez lenne az eredet, a második pontunk pedig a karakterek. Ugyanis elég érdekes karakterek tűnnek fel ebben az egész trailerben, és majd még valószínűleg látunk is olyanokat majd, akiket itt a trailerben nem láttunk, mert például a trailerben nem láttuk a kannibál keselyűt, ugyanis ebben a világban elméletileg keselyű egy kannibál, és megette Ben bácsit, legalábbis van egy ilyen információ, hogy elméletileg ez a sorozatban benne lesz, hogy említeni fogják, hát majd kiderül.
Viszont kik azok, akik a trailerben viszont benne voltak? Az egyik az Felicia Hardy, aki valószínűleg egy információ broker vagy alvilági kapcsolatokkal rendelkező karakter lehet. A közös jelenetek alapján a múltbeli kapcsolat vagy az érzelmi feszültség sejthető Spider-Noir is közte, szóval nem egyértelmű szövetséges, inkább érdekvezérelt, saját céljai mentén mozoghat. Ő lehet egyébként esetleg a főhős kapuja a bűnözői világhoz, a háttérhatalmakhoz is. Erről mondom majd a harmadik pontban fog beszélni, ahol magáról a sztoriról próbálok teóriákat gyártani, és a noir logika szerint ez egyszerre működhet romantikus partnerként és potenciális árulóként. Aztán itt van Robbie Robertson is, aki ugye a képregényekben a Daily Bugle, tehát a hírharsona kulcsfigurája, aki ugye általában újságíró vagy szerkesztő. Morálisan stabil, racionális karakter, aki gyakran ellensúlyozza a szélsőséges hangokat. Noir környezetben valószínűleg oknyomozó újságíróként jelenik majd meg, aki a városi korrupció és titkos kísérletek után nyomoz. Spider-Noir egyik legfontosabb civil szövetségese lehet, információkat ad, összeköti a háttérszálakat, és akár narrátor szerepet is betölthet, ami klasszikus noir eszköz lenne. Itt van nekünk homokember, elektró, valamint tűzember is, ők valószínűleg mind kísérleti alanyok, vagy mesterségesen létrehozott fegyverek. Itt visszatérünk ugye a Clone Storyhoz, tehát az is lehet, hogy tömeges biológiai vagy energia alapú kísérleti program van ennek az egésznek a hátterében. Az is lehet, hogy ebben a világban tehát inkább az alvilági végrehajtóként jelennek meg, nem is klasszikus főgonoszként. Lehet, hogy nem is lesz személyes konfliktusok majd Spider-Noirral, inkább áldozatok, mint tudatos ellenségek tehát. Illetve itt van Mr. Negatív is, pillanatra látszik a trailer elején. Őnek egyébként érdekesség, hogy van köze Spider-Noirhoz ebben az egészben, legalábbis az Ultimate Spider-Man multiverzumos történeteiben már találkozott Spider-Noir világával, ahol bandavezérként működött egyébként, ott találkozott Pókember vele, ugye ez egy multiverzumos sztori volt, ugye az Ultimate Spider-Man sorozatban, ugye itt az animációs sorozatról van szó, valamint jó eséllyel egy alvilági hálózat egyik kulcsfigurája lehet. Lehet, hogy a kísérleti alanyok mögött álló bűnszervezet egyik arca, vagy csak köztes hatalmi szint, aki egy nagyobb háttérerőnek dolgozik. És akkor eljutunk a harmadik ponthoz, hogy miről szólhat a történet. Én egy ilyen klasszikus 30-as évekbeli noir alvilági történetet tudok elképzelni, ahol kísérletezett emberekkel folyik illegális üzlet, akár emberkereskedelem szintjén. Ezek közé tartozhatnak olyan karakterek, mint Elektró, Tűzember, Homokember vagy maga Ben Reilly is. A történet egy gyilkossággal vagy esetleg egy eltűnési üggyel indulhat, amelyet Ben magánnyomozóként kezd el felgöngyölíteni. A nyomozás során egyre mélyebbre kerül New York sötét alvilágában, ahol fokozatosan egy nagyobb összeesküvés körvonalazódik. Útja során hozzá hasonló kísérletezett szuperemberekkel találkozik, akik nem csak az ügy kulcsai lehetnek, hanem saját múltjának elveszett darabjait is a felszínre hozhatja, így a nyomozás egyszerre válik személyes és életveszélyes utazássá is. Ez megmagyarázná a kórházas jeleneteket is, nem biztos, hogy a történet elején játszódnak, hanem lehetnek visszaemlékezések, vagy fokozatosan feltárt eredet sztori darabok, amelyek párhuzamosan építik fel Ben személyes történetét és a fő összeesküvést. A kérdés viszont az, hogy ki állhat a háttérben, hogyha tényleg ez egy ilyen hatalmas clone story. Mr. Negatív lehet egy lehetséges jelölt, ahogy mondtam, bár ebben a noir világban inkább közvetítő vagy végrehajtó szerepben működne. Viszont van egy kép egy politikusról, vagy maffia vezérről, ami egy nagyobb hatalmú főgonoszra utalhat. Egy Norman Osborn-szerű figura tökéletes noir antagonistának lenne egyébként, gazdag, befolyásos, a háttérben mozgathatja a kísérleteket, az alvilági bizniszt, lehet, hogy vannak képen egyébként, lehet, hogy ő lesz a sorozat igazi főgonosza. Most a videó végéhez érkeztünk, de hogyha nem szeretnétek várni a következő tartalomra, és már most folytatnátok a Marvel teóriák videók vagy shortsok nézését, akkor érdemes csatlakozni a csatornatagsághoz. 4 különböző szint közül választhattok, kedvező árakon és rengeteg extra tartalom érhető el már most is. A Marvel teóriák plusz mindössze 395 forintért érhető el, ahol különböző jelvények és emojik járnak a tagoknak. A Marvel teóriák extra szint viszont már előpremiereket is ad, 795 forintért akár egy hónappal korábban is megnézhetitek a videókat és a shortsokat is, így tényleg nem kell várnotok semmire, és most rögtön megnézhetitek a következő videót. A Marvel teóriák Ultrán szintén heti rendszerességgel kaptok exkluzív tartalmakat, mint például a Dupla Péntek műsor, ahol minden pénteken kibeszéljük a heti Marvel híreket, csupán 1795 forintért. És ha még jobban szeretnétek támogatni a csatornát, akkor ott van a Marvel teóriák Ultimate szint is. A tagság linkjét pedig megtaláljátok a leírásban, illetve a csatornánk melletti csatlakozás gombra kattintva is. Minden esetre köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt az elemzést. A mára tervezett pókemberes videó Tobey Maguire-ről jövő hétfőn érkezik. Ott van fenn van a tagoknak, de így nyilvánvalóan
az elemzés volt előtérben. A Spider-Noir sorozat május 27-én érkezik, lesz majd premier maratonja, amelynek a támogatója a Kecskeméti Ikon lesz, csak úgy, mint a Daredevil Born Againnek, ennek a kettőnek, tehát a Kecskeméti Ikon lesz majd a támogatója, ezt bejelenthetem, ugye a maga a rendezvény az június 13-án lesz, szóval az előtte lévő két nagyobb projekt vagy sorozat, amik ugye érkeznek tavasszal, mind a kettő premier maratonnak a Kecskeméti Ikon lesz a támogatója. Ennek a részleteit majd leghamarabb úgyis a Daredevil Born Againnél fogom elmondani. Írjátok a kommentbe, hogy nektek hogy tetszett ez az egész trailer, nekem amúgy bejött, jól néznek ki a hálóhintás jelenetek is, mindenesetre találkozunk a következő videóban, iratkozzatok fel, és sziasztok!